Doktor úr! Igen? Nem? Ki az? Megint elaludt. Ébren vagyok. Elmúlt 8 óra, kezdődik a vizit. Vizit? Igen. Milyen vizit? A reggeli! A reggeli? Szalonnás kenyér és kávé. A betegek! Igen. Igazán beszerezhetne már egy ébresztő órát, doktor úr. Tudja, Klárika, nekem mindig nagy öröm a maga kellemes hangjára ébredni. Na, hogy vagyunk? Lazac bácsi, ma tessék ám bevenni. Lalikám, ezek azt hiszik, hogy életünk végéig itt fognak gyógyszerezni bennünket. Nézd meg a többieket, nézd meg. Tiszta zombik. Neked csak kellene bevenni ezt a szemetet. Tehát? Igen, kérek szépen. 2 cukorral, kicsit tejjel. Köszönöm. Lalikám, én mondom neked, ezek tiszta hülyék. De forró. Serotonin transmisszió. Igen. Igen, akceptálni. Jó, szevasz. Minisztérium, mi a fasz? Sanyi, gyere már! Tessék, főnök, mi történt? Dezső bácsi megint koffeint ivott. Sanyika, tudod mi ez? Egy levél. Igen, ez egy levél. És mi van benne? Hát, betűk. Sanyika, ebben a levélben a mi halálos ítéletünk van. Ne bassz. Ide küldenek a minisztériumból valami szakértőt, hogy kivizsgálja a betegek elmeállapotát, és hogyha a betegek elmeállapota nem kívánja meg a folyamatos ellenőrzést, akkor bezárják az intézményt. Az baj. Az baj, bazd meg, Sanyi, az baj! Mehetünk a híd alá. De főnök, figyelj, nem lehetne, hogy a betegek állapota folyamatos ellenőrzést igényeljen, vagy... Sanyika, ezek csak nyáladzanik tudnak, de az sem igazán jól. Leülteted őket egy székre, és ott maradnak, amíg értük nem mész, ez reménytelen. De főnök, nézd meg Dezső bácsit. Pár koffein tabletta, 3 eszpresszó, és elszabadul a pokol. Sanyika, te most arra gondolsz, amire gondolok, hogy gondolsz? Gondolom. Ez nem is olyan rossz ötlet, Sanyi, csak az a baj, hogy nincsenek elegen, alig maradtak. De nem baj. Van valami ismerősöd vagy rokonod, aki nem százas rajtad kívül a családban? Az anyósom az egy jelenség. Mondjuk kié nem az. Nem baj, mindenkire szükség van. Rendelj Klárikától 50 rokomért.
Most. Nem, várj, nem. Hívd be Klárikát. Te meg készíts ki a reggeli gyógyszereket. Jó, rendben van, főnök, de miért pont rukomilt? Azt még alig teszteltük. Sanyika, néha muszáj kreatívnak lenni. Ez egy ilyen szakma. Egyszer tudunk állni, fog már fel. Klárika a főnök hivatja. Gyertem! Jövök! Jobb, ha részén leszünk, Lalikám, ezek készülnek valamire. Én nem akarom, hogy kisüssék az agyamat. Doktor úr. Klárika, milyen csinos. Foglalja helyet, kérem. Klárika, jól emlékszem, hogy nemrég műtötték meg a sógornőjét. Igen. Azóta nem igazán találja a helyét. Fantasztikus. Mi ebben a fantasztikus? Klárika, megkérem, hogy hozza be a sógornőjét egy pár napra. Ne kérdezzen semmit. És megkérem, hogy hozza be az összes olyan rokonát és ismerősét is, akik mondhatni nem igazán találják a helyüket mostanában. Nem igazán találja a helyét? Hát, hogy olyan furák. Furák? Furák, furka, mindegy. Jobb, ha nem tud semmit. Természetes, doktor úr. De én most se tudok semmit. Örülök, Klárikám, hogy ilyen jól megértjük egymást. Viszlát. 1, 2, 3, 4. Foggal. When you talk, when you take my hand, I say, honey, would you like to be my only friend? When you smile is hot, so never stop playing with my heart and bringing me to the top. When you're here, when you're there, when you're waving your hair, moving like a star and acting everywhere. So carefully, I'm running out to you. Call me a fool or even leave me alone. Még azt, mert belefér. Úgy. Jó, Jó helyen járok? A lehető legjobb helyen. Jó napot kívánok. Dr. Gerendai. Péter. Dr. Veres. György. Ezért csokkolom. Klárika? Klárika? Parancsolj, parancsolj. Dezső bácsi. Jó. Köszönjük szépen. Dezső bácsi ma különösen izgatott. Ritkán érkezik hozzánk ilyen szintű látogató. Kérem, kísérje be Dezső bácsit a társalgóba, feltéve, ha el tudja kapni. Parancsoljon. Talán fáradjunk le. Köszönöm semmi szépen. baj, semmi baj. Megoldjuk. Jöjjön. Evet már? És 1960-ban felújították az egész B-szárnyat, hát ami azóta látott már szebb napokat is. Ez engem felettébb nyugtalanít. Ne aggódjon, lehet, hogy a falak nem vadi újak, de azért biztonságosak. Engem nem a falak, meg az épület állaga nyugtalanít, hanem Dezső bácsi. Meg a Dezső bácsik. Maguk nagyon hosszú pórázon tartják a betegeiket. Felesleges az aggodalma. A mi intézményünk számos módszer dolgozott ki a betegek elmeállapotának a felmérésére. Mondjon egyet a módszereik közül. Jó. Van egy kád teli vízzel. A fürdőszobában van egy kanál, egy pohár és egy vödör. Tessék, ön hogy tüntetné el a vizet a kádból? Hát ennél találhattak volna bonyolultabb feladatot is. Hát természetesen minden normális ember a vödröt választaná. Tudja, minden normális ember kihúzná a dugót. Ne vegye a szívére. Dezső bácsi is a vödröt választotta.
Szerencsém. Nos, ez a kis társaságunk. Hova tüntetted el a csirkét? Hagyjam azokat a csirkéket! A betegek játszanak, valóságos kis közösségi életet élnek. Látom. Addig is elmutassam be a főápolókat. Maszat Sándor. Maszat Sándor, üdvözlöm. Moszat? Maszat. Dr. Veres György. Addig is, doktor úr, ismerkedjen a helyzetünkkel. Kérlek, konzultálok Sándor. Mint ha itt se lenni. Sanyi, hol vannak a csirkék? A csirkémet akarok, Sanyi! Mondjuk kérem, nem fölháborító az, ami itt zajlik? Nézőpont kérdés. Kész bolondok háza. Anyukám, csinálja már valamit, mert az anyóshoz folyton valami csirkékre hat a vár. Ja, igen, a csirkék. Milyen csirkék, Sanyi? Nem akart jönni a csirkék nélkül, muszáj volt valamit tenni. Sanyikám, csak nem azt akarod mondani, hogy itt vannak valahol. De igen, főnök, de nem valahol, hanem az irodádban. Tessék, csirkék az én irodában? Sanyi! Igen, én nem tehettem mást. Ez valami falusi dolog. Egyszer nem jött a csirkéi nélkül. Most azonnal felmész az irodámba, és szabadulsz tőle, most az a világ. Igen, főnök, csirkétlenítek. Igen. Elnézést, maga orvos? Hát többé-kevésbé. Esetleg van szemüvege? Olvasó? Felpróbálhatom? Tudja, nagyon rosszul látok, hát hogyha majd Próbálj. Nos, sikerült megismerkedni. Pistikém, hát itt vagy. Nem láttalak, hogy 30 éve. Mondjuk most sem látlak túl jól. Képzeld, mi történt a szememmel? Hát ugye bizonyos betegek és súlyos tévképzetekkel küzdködnek. Nem csoda. Hát akkor talán kitározhatnánk a kertben. Jó ötlet. Parancsolj. Üdvös van. Azt hiszem, tudom, mi történik itt. Itt ez a csirkésnő, aztán az, amelyik halottakat lát. Dezső bácsit hirtelen megszállja az ördög. Tudod, mit jelent ez, Alikám? Jaj, de hogy tudod, nem baj. Hozd a gumikutyát, meg hozd a teát, és csak ki ne lötyögtest. Gyere már, gyere már! Nézze, mit mondjak. Elég furcsa betegei vannak. Furcsa? Mégis, uram, ez egy elmegyógyintézet. Mit várt? Egyébként, kollega úr, mi a szakterületen? Röntgen és gégészet. Izgalmas. Doktor úr, van egy kis probléma. Mi a baj? Meg lett Dezső bácsi? Meglett. Csak sajnos fejébe vette, hogy fejest ugrik a medencébe. Jó, az úszás az egészség. De hiszen 25 éve nincs benne víz. Pardon. Dezső bácsi! Dezső bácsi! Dezső bácsi! Na, Dezső bácsi! Az úszás az még rendben van, de ugrani azért már ne tessék. Elnézést, legjobb lesz, ha visszavisszük Dezső bácsit az épületbe. Na, jöjjön Dezső bácsi! 1, 2, futás! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ahhoz szupóráz. Szóval ez kell nektek, jó? Tessék, adok én nektek őrültséget. Tessék. Na. Gyerünk belé. Kapott engedélyt Hildától, hogy leülhet? Kitől? Hildától. Veres György. Maga eszelős. Mi? Gyilkolta az ember. Bocsásson meg, én csak ide estem. Doktor úr, minden rendben? A főorvos úr megkért, hogy amennyiben végzett a betegekkel, akkor kísérjen vissza az épületbe. Én magát? Nem, én magát. Részvétel. Menj.
Lalika! Elnézést, doktor úr, Lalika a legrégebbi lakónk. Mindenkinek nagyon örül. Jó, Lalika. Lalika, menj innen! Lalika! Na, jöjjön. Parancsolj, köszönöm szépen. Foglalja helyet, kérem. Köszönöm. Parancsolj. Parancsolj. Nos, igen. Láthatja, hogy a betegeink igen súlyos állapotban vannak. Nos, mi a véleményem? Nézzek, kérem, én nagyon őszinte leszek. A maga betegei nagyon furcsák. Én rengeteg egészségügyi intézményt bejártam, ide-haza, külföldön is, de ilyet még nem tapasztaltam. Kérem, folytassad. Aztán arra is gondolni kell, hogy az egészségügyi források is végesek. Nézzek, kérem, jelentős anyagi forrásokat kell átcsoportosítanunk. Vannak fontosabb dolgok, és itt vannak a legújabb egészségügyi törvények. Hát ezeket nem lehet elmismásolni. Mert ami máshol minimum, az magukra mindenképpen maximumnak tűnik. Persze, persze, én ezt abszolút megértem. De azért az ország érdeke is, hogy mentálisan sérült embertársainkat biztonságban tartsunk. Mert ugye, ha ezt az intézményt bezárják, akkor mi lesz a betegekkel? Nem tudom, el tudja maga képzelni, hogy Dezső bácsi mondjuk bemegy egy közértbe? Hát mondjuk ez valóban nem volna kívánatos. Magam is azon a véleményen vagyok egyébként, hogy ezeket az embereket nem szabad magukra hagyni. Hát ennek igazán örülök. Hát akkor... Na. Azért nem olyan sebes. Nyugalom. Most szépen megírom a jelentésemet, fölterjesztjük, és odafönt majd döntenek. Az lesz a végeredmény. Mi lenne, ha lemennénk és megnéznénk a csirkét? Kicsoda? Mármint az ebédet. Csatlakozzon hozzánk. Igazán megtisztelne. Ne, még rengeteg helyre várnak. Hát még ma 4 Doktor, kellene. ne kéresse magát. Ugyan már. Ne, jöjjön. Pillanat. Igen. Sanyi, hol vannak a csirkéim? Nem tudom, anyuka. Látom, már kész is az ebéd. Nagyszerű, mert én is megijesztem. Farkaséhes vagyok. De hiszen ez a betegek ebédje. Nem menne inkább valami mást, mondjuk sült csirkét? Hát ami a betegeknek jó, az nekem miért nem jó? Ha? Nem? Mi nem? Úgy értem, hogy nem igazán tenne jót önnek. Miért? Csak kellett mondani, hogy miért nem tenne jót Ferenc doktornak? Azért, mert diétás. Tényleg, azért nem olyan nagy baj. Hát az még nem olyan nagy baj. Na, és ezt Nem igazán értem, hogy mit tetszett mondani. Jó Istenem, Sanyi! Én nem tudom, talán belélegezte. Te meg vagy teljesen hűlve! Igen?
Lalikám, ezt megszívták. Mondtam én neked, hogy ezek tiszta hülyék. Lali, rosszul ültünk be, cseréljünk helyet, én nem tudok vezetni. Várjál, Lalikám, várjál, Lali. Ez. Na, menj. Várjál már, Lali, beakadt a lábam, ne legyél már hülye, Lali. Na, akkor tűz, Lali. Mondjad, főnök. Van egy jó, meg egy rossz hírem. Melyiket mondjam először? A rosszat. Küldenek egy újabb szakértőt, úgyhogy rendelj 50 adag rokomilt. Jézusom, és akkor mi a jó hír? A jó hír az, hogy újra telt házunk van.